autós újságírók eleve szeretnek bármilyen autót tesztelni, ezt nyugodtan kijelenthetem, vannak azonban olyan autók, amelyek tesztelése már élvezeti szinten túlmutat a hivatástudat fogalmán. Ezek az erős és sportos autók, azonban ezek közül is azt hiszem a legnagyobb, legsúlyosabb vágyam volt már évek óta. Ez a Lancia Delta Integrale, amely a világon a legtöbbször nyert rallit 1987, 88, 89, 90, 91 és 92-ben, és ez azt hiszem minden idők legszebb rally autója. Egyszerűen nincs róla mit mondani, tehát nem tudok ehhez mit hozzátenni. Tökéletes minden irányból, előről, hátulról, oldalról, Haránt irányban. A Lancia Delta Integráléről két fontos dolog kering a köztudatban. Egyrészt, hogy ez az autó, ami még viszonylag megfizethetően nyújtja a tökéletes rally érzetet. A másik, hogy gyakorlatilag a gatyánkat is ráfizethetjük, illetve kell hozzá tartani egy külön szervizkamiont, vagy egy külön szerelő csapatot, mert minden egyes kilométerre legalább egy napnyi szerelés esik. Erről más nem tudna hitelesebben beszámolni, mint Janó, a legnagyobb magyar Lancia guru. Légy szíves, vedd védelmedbe az Integrálét. Ezt szeretném megcáfolni, ezt a dolgot. A piaci értéke most ilyen 1.400.000 forint, ez konkrétan 800.000 forintért vette a tulaj, és most tart olyan 1.300.000-1.400.000 forintnál, és most viszont jó az autó. Tehát ez a konkrét történet az úgy zajlott, hogy megvette 800.000 forintért az autót, elhozta hozzám, telefonált, hogy most van pénzem, kezdjük el, csináld meg. Szétszettük, összeraktuk, azóta ment az autó 5000 kilométert úgy, hogy gyakorlatilag semmiféle gondja nem volt. Na jó. El kell hűteni, fel kell melegíteni, nem szabad egyes vállórajtolni, ennyi. Tehát te leteszed a nagy esküt, hogy egyébként az Integrál egy megbízható, szinte már németes. Ez talán egy picit túlzás, de a híreszteléssel ellentétben szerintem egy nagyon jó autó. Ha megvan neki adva minden, akkor igenis megbízható. Itt a példa és ott a példa. A Giorgetto Giugiaro és 80-as évek vége, akkor nyilván nem csoda, hogy a beltér meglehetősen ismerős mondjuk a 2-es Golfból, nagyjából ugyanazok az anyagok. És ha már a Golfnál tartunk, nagyjából a 2-es Golf GTI-nek az összerakottsága. És mivel ugye ezt az autót kétszer rakták össze, egyszer ugye amikor legyártották, és egyszer amikor ugye Janika szétszette és összerakta, ezért aztán nagyon atomstabil az egész. Arra kemény, a futómű, de ez most itt a reptéren a legkevésbé, és a zavar minket. De egy állat nincs jobb, mint egy erős autó, azt mondom, ez a 230 ló, meg a 300 Nm körüli nyomaték. Pláne egy ilyen 80-as évek végi konstrukcióban. De ez a fütyülésemről nem térek ki. És a négykerékhajtás egy kanyarban. Stabil, stabil. Ilyen 3500 körül. Megkezdődik egy fűrészgépszerű fütyülés elől. És amikor belépünk a gázról, akkor pedig a turbóból van egy nyomáskieresztő szele, aminek elvileg nem kéne, hogy ilyen hangot adjon, de a show kedvéért megcsinálták. Ez fűrész, recsegés, fűrészgép, recsegés. Műszerfalról pedig még azt ugye elmondhatjuk, hogy egy teljesen csofat, semmilyen autóban ugye nincs is fordulatszámmérő, aztán, hogyha már egy kicsit sportosabbnak szánják az autót, akkor lesz benne fordulatszámmérő, ha nagyon sportosnak képzelik az autót, akkor a főhelyen van a fordulatszámmérő, és egy kisebb félreeső helyen a kilométeróra, mondjuk a Porsche-ban van így. Az Integráléban viszont a főhelyen nem más található, mint maga a turbónyomásmérő. Oda-vissza valami mindig történik. Tudtam én, hogy jó lesz, de hogy ennyire. És persze azt szeretik benne, hogy ezzel az autóval egy kicsit küzdeni kell, ugye ez az igazi rally feeling. Ebből a szempontból tulajdonképpen egy Subaru Impreza VRX, azt mondom, hogy egy kicsi öregulas autó is. Nem gondoltam volna, hogy egyszer azt mondom, hogy feelingben van jobb, mint az Impreza. És mennyiért? Szóval, hogy mit lehet benne szeretni? Mindent. Nem az a túlpövesz rally, mint ez az autó, amivel egy kicsit küzdhetünk is. És kanyarban csak a gáz. Átadjuk az alkotónak, és ő megmutatja, hogy arra rakja keresztbe az Integrálét.
hát most mit csináljunk? És majd megpróbáljuk a másikra, az kicsit keskényebb, hátra jobban csúszik. Ez meg 60%-os. Igen. Ez a forma, ez az erő, ez a futómű, meg ez a férfias küzdelem az olasz vassal egyszerűen csodálatos. 1988 és 1994 között a Lancia Delta integráléból összesen 44.226-ot gyártottak. És nekem ez az egy is tökéletesen elég lenne.